Tisztelt vendégeink, tisztelt házigazdák, szervezők, ugye szervezni nem könnyű Magyarországon. Tisztelettel köszöntelek benneteket az akadémia nevébe. Rendkívül könnyű helyzetem van, mert mindig borzasztóan boldog vagyok és könnyelt, amikor úgy érzem, hogy valami jó dolog történik. Ugye az akadémia csecsemőkorát éli a Tudományos Akadémiához képest, ugye a 160 évet a 4,5 évvel vetjük össze, és bizony a mi összeszervezési, építkezési, tagválasztási helyzetünkben egyelőre még kevés idő van arra és lehetőség, hogy komolyabb szellemi természetű dolgokkal is foglalkozzunk, amikor majd túl leszünk az infrastruktúránk fejlesztésén, amikor a ránk vonatkozó törvény végleges lesz, mert állandóan változik szinte minden évben, akkor eljön az az idő, hogy az energiákat át kell csoportosítani szellemi területre. Most ezek a konferenciák, amik vannak, ugye nem elsők már messze, ezeknek abban van a jelentősége, hogy ezek nem csak ragyogó kísérletek arra, hogy az lehetséges-e, hanem mérési pontok is abban a tekintetben, hogy a különböző fajta szakmáknak, hiszen egyetlen összművészeti testület vagyunk Magyarországon, aminek ráadásul állami jogköre is vannak, hogy lehetőleg mindig minden műfajról beszéljünk. Ne ragadjunk le csak az építészet, csak a képzőművészet, csak a népművészet, csak a film, csak a fotó mellett, hanem próbáljuk a magyar kultúra szövetszerkezetét és a benne jelentkező elmélet és gyakorlati problémákat nem csak függőlegesen szakma szerint, hanem viszintesen a mindennapi életben való összefüggésük szerint is beszélni, és én nagyon abba bízom, hogy bármennyire is a népvészeti tagozat rendezi, meg az elméleti tagozat együtt is, hát gondolom, hogy a népvészet jelképrendszeréről van szó, de hát a népvészet jelképrendszerében is fantasztikus mennyiségű örökség van, továbbá jelképek át is alakulnak, és átmennek valamilyen 21. századi rendbe, aminek át a paraszkultúrához már a világon semmi köze nincsen, illetve ha van, azt majd a tudós kollégáim kimutatják. Én késő este jöttem haza Rómából, de azért éjszaka leültem a magyar értelmező kézi szótár mellé, sőt a szinonima szótár mellé is, hogy hogy határozza meg a jelképet, de eszem ágában nincs elmondani, bár itt le van írva, nehogy Jankovics Marcell vagy a kollégák agyon csapjanak, hogy helyettük én itt mindenféle tudományos megalapozottsággal szolgálni akarok. Mind a két helyen körmöt fonta megfogalmazás, nem örülnétek neki, mert jogilag olyan bonyolult és zárójeles betűzések is, hogy igazán a lényeg nem derül ki, de hát itt egy teljes nap van arra, hogy mindenki derüljön. Örülök, hogy itt vagytok, szeretem az érdeklődő szemeteket, örülök, hogy sok ismerősöm van, de azt a borzasztó sértő megjegyzést megteszem, hogy a nem ismerőseimnek még jobban örülök. Mert az annyit jelent, hogy az a szellemi kör, amihez mi valaha hát korosztályosan, meg hát sok okból tartozunk, az tágul, és tágul az akadémiának a nézőpontja is ebből a dologgal, úgyhogy borzasztóan kíváncsiak vagytok, hogy mit fogtok mondani, ha ellenérzésem lesz, magamba fogom tartani, ha egyetértésben leszek, akkor a mosolyomról tapasztalni fogjátok még akkor is, ha nektek sajnos háttal ülök. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, jó munkát kívánok mindannyiótoknak, és nagyon örülök, hogy az akadémia gazdája tud lenni egy ilyen konferenciának. Isten hozott benneteket!